pilóta mozdulatlanná dermed az éjszakai égbolton. A repülőgép ablakán túl egy vakító, ismeretlen fénygomolyak tűnik fel a semmiből, és követni kezdi a gépet. A rádión izgatott hang szólal meg. A légirányítás is lát valamit a radarernyőn. Egy rutin éjszakai járat percek alatt rémálommá változik a fedélzeten tartózkodók számára. Nem tudni, mivel állnak szemben. Egy fizikai tárggyal, ami bármelyik pillanatban veszélyeztetheti a gépet, vagy egyszerű érzéki csalódással. A repülés irányítók és a személyzet döbbenten figyeli a különös objektumot, amely mintha játszana velük a sötétben. Időnként közelebb jön, majd eltűnik, és máshol bukkan fel újra. Egy biztos, ami történik, arra senki sem volt felkészülve. Hamarosan azonban kiderül, hogy ez még csak a kezdete egy rejtének, amely örökre megváltoztatja a szemtanúk életét, és hónapokra lázban tartja a közvéleményt. Mielőtt belevágunk, megkérnélek, hogy iratkozz fel a csatornára, és nézd meg a sorozat többi részét is. Valamint, ha tetszik a videó, lájkold és oszd meg. Köszönöm. 1978. december 21-én, nem sokkal hajnali 2 óra után, egy Armstrong Whitworth Argosy típusú teherszállító repülőgép haladt Új-Zéland déli szigete felett, a Kaikoura-hegység partvidéke közelében. A Safe Air vállalat 2 fős személyzete, Vern Powell kapitány és Ian Peary első tiszt Wellingtonból tartott Christchurch felé, a rakterükben újságkötegekkel. Az éjszaka sötét és nyugodt volt odafent. A pilótákra azonban hamarosan életük egyik legmegdöbbentőbb élménye várt. Furcsa fények jelentek meg a gép körül, mintha semmiből bukkantak volna elő a Kaikoura partvidék felett húzódó felhős égbolton. Először csak egy erős, vörösesen izzó fénygömböt pillantottak meg a repülő bal oldala előtt, nagyjából 10 óránál, ahogy a pilóta jelentette rádión. A tárgy távolságát nehéz volt megbecsülni az éjszakában, de az biztosnak tűnt, hogy a fény a levegőben, a repülővel egy magasságban halad. Miközben a személyzet értetlenül figyelte a jelenséget, a wellingtoni repülés irányítás radarján is feltűnt egy ismeretlen objektum jele. John Cordy légiforgalmi irányító döbbenten közölte Powell kapitánnyal. Nagyon erős jelet mutat a radar, épp oly erőset, mint a tiétek. Vagyis a titokzatos objektum ugyanolyan jól látható radarvisszhangot adott, mint egy valódi repülőgép. A hatalmas hegyek és a nyílt óceán felett egy idegen, kísérő csatlakozott a teherszállítóhoz. A repülő fedélzetén nőtt a feszültség. Powell és Peary felváltva figyelték vizuálisan a fényt és a műszereket, miközben Cordy irányítóval tartották a kapcsolatot. A radarernyőkön további apró jelek is felbukkantak a közelükben, mintha több kisebb tárgy is megjelent volna a légtérben Blenheim és Cape Campbell környékén, a Marlborough-félsziget partvidéke mentén. Cordy később elmondta, hogy először tréfásan azzal ütötték el a dolgot a toronyban, talán a Mikulás tesz próbakört Rudolf fal az élen, hiszen épp karácsony előtt jártak. A humor azonban gyorsan odalett, amikor a radarjel mozgásba lendült. A titokzatos célpont közeledni kezdett az Argosy felé, majd fordulatot tett vele együtt, és 20-30 mérföldön, 30-50 kilométeren át tartotta a repülő sebességét és irányát, nagyjából 90 fokos szögben oldalról kísérve a gépet. A pilóták úgy érezték, a fény üldözi őket. Bármerre kanyarodtak, az ismeretlen objektum velük tartott. Ahogy a teherszállító közeledett Christchurch repülőteréhez, a különös fény továbbra is a nyomában volt. Peary első tiszt későbbi visszaemlékezése szerint: a fénygömb néha egészen félelmetesen közel került. Annyira közel, hogy az már ijesztő volt. Mi a csuda lehet ez? A repülő végül épségben leszállt Christchurchben, a rejtélyes kísérőfény pedig eltűnt az égről. A személyzet megkönnyebbült, de tudták, hogy történetük aligha talál majd könnyű megértésre. Powell kapitány és Peary első tiszt a földre érve azonnal jelentették az esetet. Amit átéltek, az a civil repülésben párját ritkító esemény volt. Vizuális megfigyelés, amit egyszerre több szemtanú és 2 radarrendszer is megerősített. A 2 veterán pilóta hihetetlen történettel szállt ki aznap hajnalban a pilótafülkéből. Christchurchben a repülésirányítás és a rendőrség is rögzítette a bejelentést, és hamarosan a sajtó fülébe is eljutott a hír a megmagyarázhatatlan égi jelenségről. Az incidens mindössze néhány órával a bekövetkezte után már beszédtéma lett az új-zélandi média berkeiben.
A Kaikoura-hegység felett látott rejtélyes fényeket az első híradások nyomán az újságok és tévéadók felkapva tálalták, és az országos érdeklődés gyorsan növekedett. A karácsonyi ünnepek alatt Új-Zélandon sokan erről a különös esetről beszéltek, és találgatták, mi történhetett a tehergéppel a levegőben. A pilótákat, miután kipihenték az izgalmakat, részletesen kikérdezték, és több interjút is adtak a médiának, amelyben leírták a látottakat. Powell és Piri hangsúlyozták, hogy életükben először tapasztaltak ilyesmit, és fogalmuk sincs, mi lehetett a ragyogó, manőverező fény, amely majdnem egész úton kísérte őket. A történet híre a nemzetközi sajtóhoz is eljutott. 1978 második felében világszerte sok szó esett UFO észlelésekről, többek közt Új-Zélandon is, de a Kaikoura fények annyiban azonnal kitűntek a többi közül, hogy hiteles, profi szemtanúk, tapasztalt pilóták jelentették. Ráadásul radarfelvétel is készült az esetről. A jól dokumentált repülős találkozások ritkák voltak, és az új-zélandi incidens híre gyorsan tovaterjedt. Az emberek egyszerre izgatottan és nyugtalanul figyelték a fejleményeket. Vajon valóban ismeretlen repülőtárgyak, UFO-k jelentek meg az égen? Vagy létezik valamilyen prózaibb magyarázat? A különös Kaikoura jelenségből alig telt el másfél hét, amikor a történet még különösebb fordulatot vett. A nagy érdeklődésre való tekintettel egy ausztrál televíziós stáb úgy döntött, utána jár a dolognak. A Channel 0 nevű csatorna 3 fős forgatócsoportja érkezett Új-Zélandra, hogy riportot készítsen a Kaikoura fényekről. A csapat tagjai Quentin Fogarty újságíró riporter, David Crockett operatőr és felesége Neil Crockett hangmérnök voltak. Éppen az ünnepekre időzítve utaztak, hiszen Fogarty, aki új-zélandi születésű, de Ausztráliában dolgozott, amúgy is Christchurchben tartózkodott szabadságon. A stáb már interjúkat vett fel a szemtanúkkal a földön, de azt is tervbe vették, hogy éjszakai légi felvételeket készítenek a helyszín felett, amolyan háttéranyagként a műsorhoz. A Safer légitársaság beleegyezett, hogy ugyanazon az útvonalon újra repüljön egy argoszi teherszállítógép, részben a szokásos posta és új szállítmány miatt, részben azonban a tévéstáb kedvéért, hát ha sikerül lencse végre kapni a rejtélyes fényeket. 1978. december 30-án késő este a stáb csatlakozott a Safe Air Merchant Enterprise nevű argoszi gépének személyzetéhez. Ezen az éjjeli járaton Bill Startup kapitány vezette a gépet, mellette Bob Gard másodpilóta foglalt helyet a pilótafülkében. Fogartyék izgatottan szálltak fel a fedélzetre Blenheimben, a kisvárosban, ahol a Safe Air központja volt, és a gép elindult Wellingtonon át Christchurch felé, hasonló útvonalon, mint a korábbi találkozás éjjelén. A Channel 0 stábja előre megbeszélte, hogy ha ismét feltűnnek a Kaikoura fények, a lehető legtöbbet rögzítenek belőlük kamerával és hangfelvétellel. Alig 1 órával éjfél előtt a gép átrepült a Cook-szoros felett a Déli-szigetre. A személyzet és a tévések feszült figyelemmel kémlelték a sötét horizontot. Az argoszi 1978. december 31-ére virradó éjjel 1 óra körül a Kaikoura félszigethez közeledett, amikor ismét megtörtént a megmagyarázhatatlan. Wellingtonban a radarernyőn a légiforgalmi irányítók jelezték Startup kapitánynak, hogy egy ismeretlen jel követi a gépet, mint egy 1 mérföldes távolságban mögötte. A pilóták hátra pillantva nem láttak semmit a sötétben. Először. Néhány perccel később azonban Fogarty éppen egy kamerába mondott stand-up report szöveget a fedélzet belsejében, amikor Startup kapitány felkiáltott, hogy azonnal menjenek a pilótafülkébe. Megint történik valami. A stáb berohant az irányítópultok mögé, és azonnal megpillantották azt, ami a radaron már látszott. Több fény is feltűnt a gép körül a sötétben. Először csak egy gyorsan mozgó, erős fehér fényt láttak cikázni odakint, amely hol felbukkant, hol eltűnt. David Crockett azonnal filmezni kezdett a 16 mm-es kamerájával, miközben felesége, Neil a hangfelvételt rögzítette. A repülőgépen rögzíthető rádióbeszélgetések hangja is bekerült a felvételbe. A pilóták és a wellingtoni irányító között zajló valós idejű párbeszéd. Neil később elmondta, hogy amikor a fejhallgatóján át hallotta a pilóták és a radarkezelők izgatott hangját, szinte megbénította a félelem. Egyre ijesztőbbé vált a helyzet, emlékezett vissza. A tapasztalt újságíró Quentin Fogarty is annyira megdöbbent a látottakon,
hogy remegő kézzel kapaszkodott nérbe az ijegységtől. Később bevallotta, hogy teljesen kikészült abban a pillanatban, noha addigi pályafutása során sok mindent látott, most valami olyanba csöppent, amit épp ésszel nehéz volt felfogni. A gép időközben folyamatosan haladt dél felé a partvonal mentén. Amikor Christchurchbe érkezve leszállt hajnal előtt, a pilóták és a stáb rövid tanácskozást tartottak. Az Argosy elvégezte a fuvar feladatát, a raktérben lévő újságokat leadták Christchurchben. De Startup kapitány felajánlotta Fogartyéknak, ha van merszük, tegyenek egy kitérőt visszafelé Blenheim felé is, hát ha további anyaghoz jutnak. Neil Crackett ekkorra teljesen kimerült és megrémült. Ő úgy döntött, nem száll vissza a gépre. Christchurchben marad inkább. Helyére Fogarty egyik kollégája, Dennis Grant, a TV1 helyi újságírója ugrott be gyorsan, aki friss filmtekercset is hozott magával, mivel David az addigi jelenetekkel az összes nyersanyagot elhasználta. A rögtönzött csapat újra felszállt ugyanazzal a repülővel 1978. december 31-én hajnali 2:16-kor Christchurch repülőteréről, immár Blenheim felé véve az irányt a Csendes-óceán partja mentén. Alig 3 perccel a felszállás után a repülőgép személyzete és utasai ismét egy vakító, kerek fénygömböt pillantottak meg, ezúttal a jobb oldalon, valamivel a gép szárnya alatt. Startup kapitány oldalsó radarja is jelzett. Nagyjából 18 tengeri mérfölddel, 33 kilométerrel előttük, a jobboldali irányban egy ismeretlen célpont repült előttük. Fogarty ezúttal is bekapcsolva tartotta a mikrofont és a kamerát. A felvételen hallatszik, amint döbbenten azt mondja, reméljük barátságosak. A következő percekben az óriási fénygömb a repülővel együtt haladt, mintha az utitársuk lenne. David Crackett folyamatosan filmezte az objektumot, amely a sötét égen fehéren izzott, és láthatóan együtt mozgott a repülővel. Egyszer csak Startup kapitány egy merész döntéssel fordulni kezdett a fény felé, hogy közelebb kerüljenek hozzá. Ám ebben a pillanatban a jelenség is reagált. Ahogy a repülő irányt változtatott, a titokzatos fény is távolodni kezdett tőlük, mintha nem akarná, hogy utolérjék. A repülő ezután folytatta útját Blenheim felé. A különös kísérőfény 10-15 percen át maradt látható, majd végleg eltűnt a horizontról. A csendes kisváros Blenheim repülőterén az Argosy hajnali 3 óra körül landolt, ezzel véget ért a szokatlan repülés. A fedélzeten tartózkodók azonban az átéltek hatása alól korán sem szabadultak. Éjszaka közepén a 2 pilóta otthonába vonultak, és azonnal élénk eszmecsere kezdődött a látottakról. Bob Gard másodpilóta családja és Bill Startup felesége is felébredt a nagy jövésmenésre. Startup lányának későbbi visszaemlékezése szerint aznap éjjel tele volt a ház izgatott emberekkel, mindenki a fényekről és a radarjelekről beszélt. A 2 pilóta azon tanakodott, vajon nem kéne hivatalosan is jelenteni a hatóságoknak, amit láttak. Mivel ez már a második alkalom volt pár nap leforgása alatt, felmerült bennük, hogy akár valamilyen katonai vagy biztonsági fenyegetés is állhat a háttérben. Ne feledjük, a hidegháború közepén jártak, minden szokatlan légi jelenséget komoly gyanakvás övezett. Startup felesége határozottan arra bíztatta férjét. Ezt nem tarthatjátok titokban, jelenteni kell. Emlékezett vissza Startup lánya. Így aztán másnap a hatóságok is értesültek az újabb rejtélyes éjszakai találkozásról. Quentin Fogarty eközben nekilátott, hogy a megszerzett szenzációs anyagot mielőbb eljuttassa a Channel 0 stúdiójába. Még aznap repülőre ült Melbourne felé, kezében a 16 mm-es filmtekercsekkel és a hangfelvételekkel. Ausztráliában óriási érdeklődés fogadta. A csatorna azonnal főműsoridőben esti híradóban sugározta a Kaikoura fölött készült felvételeket és Fogarty beszámolóját. A nyilvánosság megosztottan reagált. Sokan szenzációként, hitetlenkedve vagy épp izgatottan fogadták a hírt, hiszen íme egy kézzel fogható bizonyíték az UFO hívők számára, hogy valami van odafent. Mások viszont kétkedve fogadták a történetet. Gyorsan megjelentek az első szkeptikus hangok, amelyek próbálták lejáratni, vagy hétköznapi jelenséggel magyarázni a Kaikoura fölötti éjszakai fényeket. Már a legelső cikkek után akadtak, akik azt állították, biztos csak a Vénusz bolygó tűnt szokatlanul fényesnek az égen, és azt nézték UFO-nak az ilyet pilóták.
Mások szerint kábítószercsempészek repülőgépe, vagy éppen a tengerparton haladó autók fényszóróinak visszatükröződése ijesztette meg a szemtanúkat. Akadt olyan meghökkentő ötlet is, hogy a radar egy közeli káposztaföld visszaverődéseit jelezte, mintha a zöldségek felett lebegő fényeket láttak volna. Természetesen Powell és startup pilóták, valamint társaik határozottan cáfolták ezeket az ötleteket, de a gúnyos hangok jól mutatták, milyen nehéz dolga van annak, aki UFO észlelést jelent. Sokan rögtön tréfát űznek belőle, vagy képzelgésnek minősítik. Az új-zélandi kormányzat sem mehetett el szó nélkül az ügy mellett. Robert Muldoon miniszterelnök személyesen is érdeklődött a Kaikoura incidens iránt, és utasítására a hatóságok gyorsan léptek. 1979. januárjának elején, alig pár nappal a második észlelés után, az új-zélandi királyi légierő, RNZAF vizsgálatot indított az ügyben. Kijelöltek egy tapasztalt nyomozócsoportot, amelyben a légierő tisztjei mellett rendőrök és a wellingtoni Carter csillagvizsgáló csillagászai is helyet kaptak. A légierő egy Lockheed P-3 Orion típusú járőrgépét is készültségbe helyezte, sőt, január 2-án a térségbe repítették, hogy felderítő repülést hajtson végre Kaikoura környékén. Hát, ha újra felbukkannak a különös fények, ezúttal egy katonai személyzettel a nyomukban. Az Orion bevetése végül nem hozott érdemi eredményt, nem jelentettek újabb észlelést azon az útvonalon, de a vizsgálat alapos volt. A hatóságok rögzítették a szemtanúk részletes vallomásait, bekérték a wellingtoni radaradatait és a repülő fedélzeti radaradatát, elemezték a Crockett által készített filmfelvételeket, valamint a Channel 0 teljes hanganyagát. Néhány héten belül, 1979 első hónapjaiban a légierő összeállított egy jelentést a Kaikoura esetről. A megállapításokat először összefoglaló formában nyilvánosságra hozták, hogy elejét vegyék a további találgatásoknak. A jelentés leszögezte, hogy a vizsgált esetekben nem találtak bizonyítékot földön kívüli járművek jelenlétére, és a tapasztalt jelenségeket a szakértők szerint természetes, bár szokatlan légköri és fényjelenségek okozhatták. Konkrétan két fő magyarázati lehetőséget adtak elő. Egyrészt távolban halászó hajók erős fényszórói által a felhőkre vetett fények okozhatták a pilóták által látott ragyogó tárgyakat. Másrészt pedig a Vénusz, esthajnalcsillag bolygó szokatlanul fényes látványa zavarhatta meg őket. A radarjeleket illetően a jelentés megjegyezte, nincs kizárva, hogy a repülőgép és a wellingtoni radar műszerei alkalmi interferenciát, illetve téves jeleket produkáltak a felhők és a domborzati viszonyok miatt. A kormány számára készített egyik bizalmas jelentés, amelyet az Új-zélandi Tudományos és Ipari Kutatóintézet, DSIR juttatott el az ENSZ-hez 1979. januárjában, óvatosabb hangnemet ütött meg. A DSIR szakemberei nem zárták le teljes bizonyossággal az ügyet. Fenntartották, hogy a fényeket addig ismeretlen repülőtárgyaknak, UFO-knak kell tekinteni mindaddig, amíg azonosításuk meg nem történik. Ugyanakkor hozzáfűzték, hogy rendkívül valószínűtlen, hogy ezek földön kívüli eredetűek volnának. Bár a hivatalos jelentés igyekezett pontot tenni a történet végére, sokan, köztük maguk az érintett szemtanúk nem voltak meggyőzve arról, hogy a Kaikoura incidens rejtélyét valóban megoldották. Vern Powell és Ian Piri az első észlelés pilótái, illetve Bill Startup és Bob Gard a második repülés pilótái nyilvánosan is értésre adták, hogy szerintük a Vénusz és halászhajó elmélet nem magyarázza meg mindazt, amit láttak és mértek. Powell kapitány például megjegyezte, nehezen tudja elképzelni, hogyan halászhattak volna tintaharra a hajók 13 000 láb, 4000 méter magasan a repülőgép mellett, utalva arra, hogy a saját szemével látott objektum a gépükhöz nagyon közel, velük egy magasságban repült, nem pedig távoli fényként a horizonton. John Cordy, a wellingtoni légiirányító 2017-ben egy interjúban még határozottabban fogalmazott. Szerinte, amit a radaron láttak, az szilárd tárgy volt, nem pedig fénytörés vagy légköri anomália. Semmiképp sem tévesztettük össze semmiféle légköri jelenséggel. A radar erős vízhangot mutatott, és közben a pilóta élőben mondta be rádión, hogy a tárgy hogyan mozog a gép körül, amit mi pontosan ugyanúgy láttunk a radaron. Hozzátette, hogy a rejtélyes objektum párhuzamosan haladt a repülővel mintegy 40 mérföldön át, ami nem egyeztethető össze sem a Vénusz, sem egy esetleges meteor látványával.
David Crockett operatőr sem hitt a fényes csillag teóriában. Később elmondta, hogy kifejezetten kísérletezett a Vénusz lefilmezésével ugyanazzal a kamerával, amivel a Kaikoura fényeket rögzítette. A teszt során alig látott valamit a filmen. A Vénusz csak egy apró pont lenne a lencsén, meg sem közelíti azt a méretet. Érvelt Crockett, utalva arra, hogy az ő filmkockáin ennél sokkal nagyobb és kiterjedtebb fények voltak láthatók. Eközben a Channel 0 ausztrál producerei sem hagyták annyiban a dolgot. Leonard Lee, a csatorna egyik vezetője, 1979-ben magával vitte a Kaikoura filmet az Egyesült Államokba, hogy egy független szakértővel is elemeztesse. A választás Bruce Maccabee optikai fizikus kutatóra esett, aki az USA haditengerészetének kutatójaként dolgozott, és egyben ismert UFO esetek elemzője volt. Maccabee alaposan megvizsgálta a filmet és a hanganyagokat, sőt, Ausztráliába és Új-Zélandra is elutazott, hogy személyesen interjúvolja meg a szemtanúkat. Következtetéseit világosan megfogalmazta. Az eseménysor során a repülőgép körül ismeretlen objektumok vagy jelenségek voltak jelen, amelyek megfelelnek az UFO definíciójának. A Kaikoura fények tehát továbbra is ellentmondásos megítélésűek maradtak. A hivatalos szervek állítása szerint megnyugtatóan meglettek magyarázva, ugyanakkor a bizonyítékok, legalábbis a szemtanúk és független elemzők szemében nem illeszkedtek maradéktalanul a magyarázatokhoz. Még az amerikai hírszerzés, a CIA is felfigyelt a Kaikoura esetre. Egy belső dokumentumuk egyedülállónak nevezte ezt az UFO észlelést a polgári esetek között, mivel rendkívül sokféle dokumentált bizonyíték áll rendelkezésre. 7 szemtanú visszaemlékezése, 2 külön hangfelvétel a helyszínről, szokatlan radarészlelések a földről és a repülőről, valamint egy 16 mm-es színes filmfelvétel. A CIA jelentés is arra a következtetésre jutott, hogy a történtek valódi természetét nem sikerült megnyugtatóan tisztázni. Hiába volt tehát példátlan mennyiségű adat, a Kaikoura fények rejtélye hivatalosan is rejtély maradt. A radarok észlelték, a pilóták látták, a kamerák rögzítették. De ha ez nem egy ismert repülőeszköz volt, akkor mi mozgott több ezer méterrel a tenger felett, intelligens manőverekkel, napokon át? Miért egyeznek a tanúk vallomásai, ha nem egyeztettek? Miért nem tudtak magyarázatot adni a hivatalos szervek, ha valóban minden normális volt? És vajon ez volt az utolsó alkalom, hogy valami figyelte az eget, és minket? Ha fontosnak tartod, hogy ezek az esetek ne tűnjenek el a csendben, iratkozz fel, nézd meg a sorozat többi részét is, és oszd meg ezt a videót. Találkozunk a következő epizódban.